Hello mindenkinek, ebben a mai videóban meglettem Reload Rankedba Ariel, és ezt a rankot 64 meccs alatt 173 kill-lel csináltam meg, és 4-szer viktoriztam. Tehát kacok, tényleg nagyon meg szeretném köszönni minden friendemnek, aki segített ebben, meg ugye szólóba is sokat játszottam, inkább szólóba vittem fel nagy részt, de akkor is nagyon szépen meg szeretném köszönni, hogy feliratkoztatok, nyomtatok egy lájkot, és a sok friendemnek, aki segített ezt a rankot elérni. És remélem, hogy ti is ebben a seasonben meg lesztek árhílok, vagy legalább championok, és csak grindoljatok okosan. Ennyi is lett volna ez a videó, megfogjátok, és bementek a biomba, ott van az Insta, meg a YouTube nevem, iratkozzatok fel, és kövessetek be Instán. Ennyi is lett volna ez a videó, na sziasztok!